Jó estét kívánok! A ma esti vendégem volt DJ is, de azért alapértelmezésben képzőművész. A legújabb projektje az, hogy a Kiscelli Múzeum templomterébe beállított egy félbevágott vonatot. De festett már olyan munkákat is, amelyek kolláshoz hasonlítanak, nagy arcképeket, vagy éppen díszített föl vágódeszkákat, de az egyik legnagyobb vitát kiváltó műve az, hogy női bugyikból vart bugyifüggönyt. Csiszér Zsuzsit üdvözölhetem, szia, örülök, hogy eljöttél. És most azt hiszem, hogy ha jól látom, párhuzamosan van két kiállításod. Az egyik ez a vonat, amit említettem a nézőknek, tulajdonképpen egy félbevágott vonatot lehet elképzelni, ami így kiáll a földből. A másik pedig képek. És nekem az a furcsa, hogy a képeken is vissza-vissza köszönnek a sinek, a vonatablak, vagy ilyen típusú motívumok. Miért? Vagy mit jelent ez? Nagyon nehezen tudnám így egyszerre összefoglalni. Igazániból több irányban kezdtem el gondolkodni, vagy ugye most nagyon előről is el lehetne kezdeni a beszélgetést. Úgy is beszélünk, és úgyhogy ha te most akarsz az elejéről, akkor most. Ezek nem így hirtelen jönnek, hogy akkor most én félbevágok egy vonatot, slusszpassz, hanem, és hogy most tépek képeket szét, és azt megfestem, hanem ezek ilyen hosszú-hosszú, ahogy az élet is így velem megy, úgy alakul ki, hogy tudom a legjobban kifejezni magam. És ez a vagon is nem egy pillanatnak a kifejeződése, hanem ezt ilyen nagyon hosszú munka előzte meg. És az, hogy most pont szimbólumként a vagont használtam fel, ez pedig számomra azért egyértelmű, mert nagyon sokan utaznak vonattal. Lehet, hogy Magyarországon kevésbé, de én úgy gondolom, hogy világszinten nagyon sokan. És én is sokat utazom vonattal, és utaztam is korábban. És valahogy folyamatosan azzal foglalkozom, vagy azt oldogatom meg, hogy számomra a világ hogyan értelmezhető, hiszen én egy közvetítő vagyok, a művészek közvetítők, és hogyha én magamat nem oldom meg, nem kutatgatom, és nem boncolgatom, nem értelmezem magam számára önmagam, akkor nem tudok közvetíteni, én úgy gondolom. És ahogy ezt így elgondoltam, és folyamatosan ezen morfondíroztam, hogy voltaképp én ezt csinálom, ezáltal ez így kivetítődött, és magát ezt a gondolkodási folyamatot is modellezem egyben. Tehát most nem tudom, hogy érthető-e, hogy értem, hogy ez nem hirtelen indul ez a dolog. Igen, két irányból kezdtem közelíteni. Egyrészt egy ilyen önismereti dolog, másrészt pedig sok minden játszott közre, hogy én ezt az utazás témát választottam. Na ez az, ami érdekes, mert az utazás az mindig olyan nagyon átmeneti, és most azt látom, hogy mivel ez sokszor visszaköszön, hogy így próbáltam arra vonatkoztatni, hogy te hol tarthatsz mondjuk a saját életedben, vagy hogyan elemzed önmagad, és ebben hol járhatsz, hogy ez az átmenetiséggel van-e kapcsolatban, vagy inkább a más emberekkel való találkozásra utal, vagy szóval egy csomó olyan aspektusa van, amit úgy elképzelhetőnek tartok, hogy most épp fontos neked. Igen. Igazándiból próbálom mindig pont a jelent megfogalmazni. A jelent, nem is tudok mást, mint a jelent. De a jelenben úgy érzem, hogy nem tartok sehol. Tehát, hogy én ezzel nem foglalkozom, hogy tartok-e valahol. Hanem inkább az a lényeg, hogy a múltamból mik azok a dolgok, amit meg akarok tartani. Aminek értelme van egy változatban, a jelenemben szerepelni, ami másokra is hathat valahogy. És a múltamban nem csak én vagyok, hanem ahogy én a múltamra gondolok, mindig másokra is gondolok. Tehát igazándiból
nem egy ilyen sima vonatút jutott az eszembe, hogy na akkor most, hanem egy kicsit ez nekem egy ilyen szimbolikusság, hogy akár konkrét tragédiák is történtek, tehát a közös tudatalattinkban erre is asszociálhatunk, csak nem akartam ennyire élesen kimondani ezeket a dolgokat, hanem inkább arra próbáltam rávezetni az embereket, hogyha mondjuk amúgy is látunk egy tárgyat, mondjuk egy adott vagont, vagy repülőt, vagy nem tudom, üresen, akkor sosem képzeljük azt üresnek, hanem úgy benne vagyunk, de az ürességtől kezdünk magunk felé, befele gondolkodni. És ráadásul minden ember, ahogy utazik, nem arra gondol, hogy ott mellettem az a bácsi mit csinál, vagy milyen lehet az élete, hanem úgy elkezdünk távolodni a saját problémánktól, és arra tekintünk rá, jobban rálátásunk lesz a pici kis valóságunkra. Aha, értem. Akkor, hogyha én a nagyon racionális agyammal akarom ezt megfogalmazni, akkor mondhatom azt, hogy te egyszerűen az történt, hogy visszaemlékeztél egy csomó dologra, ami veled történt másokkal együtt. Ennek egy jó szintér lehet az utazás, a vonat, ahol sok ember van együtt, egyébként teljesen véletlenszerűen, amelynek jó vége is lehet, rossz vége is lehet. Talán erre a rossz végre utal egyébként az, hogy a vonat belecsapódik a földbe, tehát ebben van a tragédia. Tehát te ezt akartad mondani? Nem. Én azt akartam mondani, hogy a legtöbb ember arra asszociál, hogy ez egy tragédia. Ez az első aspektus, ahogy egy repülőgép, vagy egy tehát ez tipikusan a repülőgép becsapódása. Nagyon sokat gondolkodtam különben repülőn, akkor kimentem a Hűvösvölgybe, és ott nézegettem, és tárgyaltunk is ilyen repülő dologról, és ahogy így szálltak ott, és az a sok fiatal tanult repülni, modell repülőn, arra gondoltam, hogy nem szabad repülőt használni ehhez a dologhoz, mert egyértelmű, túl direkt. Hogy nem is azt mondom, mindenkinek a tudatában azért, hogy a repülő így becsapódik, tehát a halál, a vég, a szomorúság, és mint ahogy a történelemben a vonattal, abszolút a vagonnal ráadásul főleg, tehát nekem abszolút ez a halálérzés, a tömeg, pusztulás, tehát ilyenek vannak a fejemben, hogy a munkáimmal mindig azt próbáltam bizonyítani, hogy a tragédia az túl egyszerű, a halál az olyan túl egyszerű dolog, hogy igazándiból ezt nem kezelhetjük csak így, hanem hogy esetleg az csak egy pont, és azután bármi történhet, de hogy akár mi is megváltoztathatjuk a halálról való elképzeléseinket. Lehet, hogy azért, mert félek a haláltól, vagy egyfolytában, tehát félek, persze, mindenki fél szerintem, vagyis legalábbis én. Ez érdekes, amit mondasz, mert egyébként mondjuk ez a tragédia halmaz, azért nekem mondjuk nem jutott eszembe a vonat láttán. Tehát... Hát pont ezért, mert én nem akartam tragédiát, én inkább kérdéseket szeretek fölvetni, ami nekem is kérdés, amit sose fogok tudni bebizonyítani vagy megmagyarázni, de tehát pontosan az a dolgom, hogy kérdéseket vessek föl, hogy az a sík, az ott, hogy nincs ilyen robbanás vagy valami, tehát ilyen nincs semmi, ez egy ilyen építészeti megoldás is, hogy ott bármi lehet utána, bármi következhet. De azt mondod egyébként, hogy te mindig kérdéseket akarsz megfogalmazni? Tehát mindennel, amit csinálsz, kérdéseket akarsz? Alapvetően azt is, igen. Tehát ahogy kérdezek, szeretnék válaszolni, de nem válaszolok, hanem egy újabb kérdést teszek fel. Ez nagyon érdekes, mert ugye közben párhuzamosan tulajdonképpen lehet látni olyan képeidet, amelyek ilyen kollázsra utalnak. Tehát mintha összetépett dolgok lennének egymásra ragasztba, és úgy elgondolkodtam ezen, hogy most arról beszélt, hogy milyen sok síkja lehet egy vonatértelmezésnek, hogy ez is végül is a síkokról szól, nem? Tehát, hogy több részlet, vagy máshoz tartozó részletek találkoznak eleve, és különböző síkjai az életnek, vagy legalábbis nekem eszembe jutott egy ilyen értelmezés. De ez így is van, hogy ez mostanában gondolom így, hogy felesleges valamit egyben ábrázolni, mert hogy egy részletével sokkal többet érek el, mert aki nézi, az ha egyben rakom azt a dolgot, mert ugye én hosszú éveken át egybe ábrázoltam. Igen. És meguntam saját magamat, mert nem éreztem, hogy
többre jutnék, akár egy realista kép. Nem éreztem ma az utat. És ahogy így, és mindig tetszett, amikor csak a félig készült el a dolog, de magamnak sem vallottam be, tovább folytattam, mert ugye a tökéletesség felé, mert van ugye egy ilyen igény megfogalmazni, mi félig nem mázolja ki az ember saját magát sem, de sokszor úgy lehetne hagyni, mert ugye az úgy jó, izgalmas, meg esetlenebb. De mondjuk egy kép esetében inkább, és úgy jött az egész, hogy ahogy bejöttek hozzám, mindenki mást képzelt el, amikor félig volt kész. És igazándiból itt ez is egy pont, hogyha sok félkész részlet van, akkor egy saját út is kezdődhet annak, aki nézi. Tehát nem annyira, én is adok egy lehetőséget a nézőnek. Mert ugye egyrészt minden részlet más is lehet akár. Igen, de másfél meg ez is érdekes nekem, hogy egy ilyen képen, ahol nagyon sok részletet látok, amelyek különböző helyekről jöhető részletek, és abból lesz valami egész, ugye, a kép maga. És a vonatnál valami hasonlót érzek egyébként, hogy ahogy abban utazik egy csomó ember, akik sok kicsi részlet, egészen más részletek, de ők maguk kiadnak akkor egy egészet, hiszen mindannyian ott vannak a vonatban. Tehát ilyen párhuzamot érzek a két munka között. Igen, hát... A részletek, amelyek egészé állnak össze. Hát szeretném, hogyha egészé összeállna, de vagy legalábbis bennünk. Hát, hogyha van egy inspiráció, akkor azt tovább tudjuk folytatni. És az mindenkinek a saját dolga, hogy folytatja tovább. Én csak így próbálok így felvetéseket tenni. Na de várj, egy kicsit érdemes talán most visszamenni, mondjuk legalábbis 2006-ig, mert azt hiszem akkor volt az első olyan sorozatod, ahol nagy arcokat festettél. Ez a Patrik nézi a gömböket, ugye? Az volt a cím. Ugye gyakorlatilag olyan embereket látunk, akik ilyen, hogy hívják ezt, szappanbuborékokat fújnak, és hát hogy épp az ilyen furcsa állapotban van az arcuk. Igen. Ilyen fújós állapotban van az arcuk. És azok ilyen nagy arcképek gyakorlatilag. Te akkor festettél először, ugye, emberi arcot? Vagy így sorozatban? Hát inkább azt mondanám, hogy ilyen realista közeli arcokat akkor. Igen, tehát ott is a részletek tetszettek meg, és igazándiból az, hogy a buborék mögött az arc egy ilyen banális, furcsa, de bárki lehet. És valahogy igazándiból magát a személyiséget akkor úgy éreztem, hogy az adja meg, ahogy grimaszol valaki. És akkor az egy sokkal személyesebb dolog, sokkal több személyesség van benne. Meg a pillanat is benne van. Meg a pillanat, az a pillanatról szólt, és most se csinálok más, most is a pillanatot dolgozom föl, vagy pillanatot akarom. De igazándiból ott nagy hangsúly volt azon is, hogy ez a sok ember, még többet akartam egyébként, csak véges lett, meguntam. És én mindig úgy dolgoztam, hogy ha valamit megunok, akkor nem erőszakolom, nem folytatom tovább, nincs értelme, vagy akkor azt a témát úgy látszik kimerítettem. És akkor ez olyan kicsit olyan popártos is lett akár, hogyha így fogalmazhatnám, és annyira rosszul éreztem magam, hogy pont az a műfaj az, amit annyira nem szeretek. Egyébként, és szépen lassan rájöttem, hogy a legtöbb dolog, amit csinálok, kezd hasonlítani. Arra, amit egyébként nem szeretsz. Amit egyébként nem szeretek, és akkor persze ez egy ilyen önismeret is, hogy akkor valami lehet ebben, hogyha ennyire nem szeretem, akkor lehet, hogy amit nem szeretünk magunkban, arra érdemes odafigyelni, mert akkor az egy ilyen tükör, hogy olyanok vagyunk, vagy másban akár, amit nem szeretünk. Ugye tematikánál engem azért érdekel, hogy ha olyan arcokat akar az ember elkapni, vagy lefesteni, akik éppen egy mozdulatot csinálnak, és mondjuk látszik, hogy megerőltetik, vagy nem tudom, nehézség, vagy hogy miért pont a buborékfújás? Hát ez ilyen nagyon kézenfekvő volt, nagyon egyszerű, hogy nekem akkor nagyon kicsik voltak a gyerekek. És sok buborékot fújtatok? A buborékot fújtak, és valami nagyon iszonyatosan gicses van abban a buborékban, valami annyira banális, mint ahogy banális így egy csomó minden környezetünkben, ami mellett így elmegyünk. És közben úgy visszatükröződött benne a nap. És egyébként én folyamatosan a színekkel foglalkozom, és
akkor azt hiszem, hogy több ember számára volt érthető, amit akkor csináltam. Ugyanakkor akkor is szükség volt arra, hogy a színek miatt, hogy azt megcsináljam valamiért. Tehát, hogy igazándiból én foglalkozom folyamatosan azzal, hogy mit tudok kezdeni a színekkel, a struktúrákkal, a formákkal, a vonalakkal, mind a mellett, hogy gondolatilag, szellemileg is. Tehát a technikai részletekkel, ha úgy tetszik. Igen, igen. Nekem mindig is nagyon fontos volt, nem is csak ez nem technika, tehát valaki szellemileg vagy csinálja azt, amit szeret, vagy nem csinálja. Tehát, hogy vagy most hogy mondjam, hogy... Hát ez a tökéletesítés. Egy munka, igen, egy munka nagy része technika, tehát sok mindenből adódik össze, és azért technika nélkül... Nem, igazad van, csak olyan érdekes, hogy mondasz, mert képzeld el, hogy pont ezzel a képsorozattal kapcsolatban találtam egy kritikát. Igen. Kevés rossz kritikát találtam róla, de ez nem jó kritika. És ezt írja, hogy a képekről, hogy egytől egyig lenyűgöző technikai tudásra elkészített művek, zavarba ejtően hatásos ecsetkezelés, összességében harmonikus képfelületek, jól szerkesztett kompozíciók, dekompozíciók. Olyasmik, amiket az ember szívesen lát valahol, valakinek az otthonában, egy társalgóban, a kanapéval szemközti falon, de még a magazinok címlapján is jó ránézni. Van bennük valami finom, krémesen lágy, mind a színhasználatban, mind a felület kidolgozottságában. Mégis olyan érzet marad utánuk, hogy jól meg vagyunk nélkülük is. Ha már nem vagyunk a képek terében, nem hiányoznak, nem várjuk, hogy valahol újra visszaköszönjenek, szép képek. Úgy hatnak, hogy utánuk nem jelentkezik többlet. Csiszér Zsuzsi tökére fejlesztett valamit, egy technikát, egy látásmódot, amit újra és újra megismétel képi témákban újjászülető sorozataiban. Nevezhetnénk ezt az ő személyes kézjegyének, amiről megismerszik a festő, bármibe is fog, de mégis itt marad ez a hiány. Azért hoztam el, mert gyakorlatilag ez az egyetlen bekezdés, ami nem annyira pozitív, mint amennyire egyébként rólad jókat írnak. De a dolog elgondolkodtató, hogy valaki azt látta ebben, hogy tökéletes, minden igen. szempontból megfelelnek, amit elképzelünk egy festő tudásáról, de ő tartalmilag vagy mondani valójában nem fogta meg. Ezzel teljesen egyetértek, ismerem, aki írta, nem kritikus, egy művész egyébként, és meg is beszéltük ezt később, hogy igazándiból teljesen egyetértek ezzel, amit írt, mert egyrészt a magának, ennek a műfajnak, vagy amit akkoriban festettem, a popártnak vannak ilyen felvetései, és vannak ilyen stílusjegyei, amire valóban azt lehet mondani, hogy esetleg nem feltétlenül tükrözi vissza az adott problémát, az adott kort, azzal viszont nem értek egyet, hogy nem elgondolkodtató. Lehet, hogy őt abban a pillanatban nem fogta meg. Én nagyon örülök egyébként akár milyen kritikának, mert akkor ez engem is elgondolkodtat, hogy akár... Tehát igazándiból valóban egyszerűen azok a képek annyira hatásosak voltak, hogy főként a hatás volt az első dolog, ami érvényesült. És hozzáteszem, hogy most is nagyon sok munkám hatásos. Tehát, hogy ilyen túl színes, túl hivalkodó, esetleg figyelemfelkeltő. De miért egyébként? Nem tudom egyébként, az a durva az egészben, hogy nem szándékos. Tehát csak utólag veszed észre, hogy ez vagy hatásos? Vagy egy kritika, vagy nem tudom, vagy de figyelj, nem szimpatizálnak vele, mert nem tudom, mert túl színes van, amikor meg túl, tehát mindenbe bele lehet végül is kötni. Persze, ez így van. De egyébként az engem nagyon érdekel az az út, hogy a nagy, egész arcoktól eljutsz odáig, hogy takarni az arcot valamivel, a fóliákig, vagy eljutsz utána odáig, hogy tépni, ketté tépni, csak a szemét megmutatni. Tehát, hogy mik azok a lépések, ahol eljutsz odáig, hogy egy arcábrázolásból legyen valami titokzatosabb, rejtélyesebb, aztán legyen belőle egy kicsit megroncsolt adott esetben, hogy mik ezek a lépések, vagy miért nem akarsz vagy miért nem egész arcokban gondolkozni ma is? De hát nem tudom. Voltak egész arcok, bár igazad van, hogy azok is homályosak voltak, mindig így elmosódtak, vagy nem tudom, részletek. Igazándiból úgy gondolom, hogy akár a jellemét az embernek, vagy a történetnek, vagy akár egy ilyen kortárs reflexió egy arc kapcsán, elég, hogy
hogyha egy részletében jelenik meg. Mert hogy van, amikor, ahogy így nézzünk is valakit, én úgy sokszor elveszem a részletekben, mert nekem, nem tudom, nagyon fontos volt mindig is, hogy én egy ilyen elvonulós ember voltam, én elnyűgözgettem ott a lakásban, otthon is, kiskoromban is, aztán később is, és úgy mindig csak ilyen apróbb részleteket vettem észre, és azok mindig lenyűgöztek. Ugyanakkor egy ilyen furcsa lelkiségem van, én ilyen visszahúzód, tehát a látszat ellenére sokszor ilyen exhibicionistának tűnök, vagy akár a munkáim, de én egy ilyen nagyon bezárkózott vagyok, és nagyon meg vagyok rémülve egyébként a világ dolgaitól, akár a sok információtól, vagy az ismeretlen emberektől, vagy akik furcsán néznek, rögtön megrémülök, komolyan, csak legfeljebb már megtanultam, hogy hogyan kell ezt nem mutatni. De pont ezért lehet, hogy ezt a rémületemet akarom pozitív irányba átfordítani. Mivel hogy én egy közvetítő vagyok, és én ezt tanultam. Tehát én azt tanultam, hogy hogyan tudom magamat kifejezni. Ezt szép lassan megtanultam, de a tanulás, mert mindig így kikibukkan az a dolog, amit nem tudok eltitkolni. És pont ezért sok ember, tehát sok olyan embert is megértek, akik ilyen zárkózottak, vagy akár a belső világukban élnek, vagy érdekes, amit mondasz, igen, mert közben meg vannak ilyen újságrészletek, amik megjelennek a festményeiden, ez is egy érdekes dolog, hogy a világ valahogy így beszüremkedik, vagy nem tudom, de egyébként még az is eszembe jutott, hogy a valósághoz való, vagy a realizmushoz való viszonyod az milyen, mert egy csomószor ugye ilyen fotószerű dolgokat festesz, vagy vannak fotók, amelyeket áthímzel, vagy igen. Mondjuk itt van egy napló, amit kiállítasz, ami ugye mindegyik valami, tehát mondjuk egy fotó az egy megtörtént dolog, egy esemény, egy valóság, igen. Amit aztán áthímzel egy kicsit, ha úgy tetszik. Van egy napló, ami egy személyes valóság, és vannak ezek a festmények, amelyek olyanok, mintha valóság lennének, de igazából festmények. Szóval ez egy furcsa dolog, de ez is egy ilyen közös a munkájukban. Igen, hát ez az illúzió része, hogy igazándiból keresem a valóságot, mert egy kicsit ilyen fura dolog, hogy ugye a valóság mi, meg nem tudom, tehát ez egy igazándiból akár lehetne egy filozófia is. Lehet is. Hát igen, van is, meg igen, de hogy ezt így próbálom értelmezni. Például azt próbálom értelmezni pont a ilyen régi képek kapcsán, amit áthímeztem, hogy nekem volt egy nagynéném, akiről az egész család mesélte, hogy miket csinált, milyen volt, képeket mutattak róla. Aztán én, amikor kicsi voltam, találkoztam vele élőben, egy idős cuki nénike volt, aki még így rajzolta a szemöldökét, csak följebb, és akkor nekem ő az az ember, tehát én rá emlékszem, nem pedig a fotóra. Aha. És így elgondolkodtam, hogy azok a csodaszép arcok, azok a régi dolgok, vagy történetek, miket mesélhetnek, tök mindegy, miket mesélnek. Erre jöttem rá, mert nekem az mesél, persze összeadódik meg ugye a tudásunkkal, az ember már összerakja, hogy mi a dolog, de hogyha nagyon leboncolgatom, nagyon letépegetem erről, akkor csak az van, ami nekem abban a pillanatban megmarad. Se nem az, amit meséltek róla, se nem az, amik a képek, ezek mind csak így körülöttünk vannak, vagy akár az újságpapír, meg ezek a dolgok. Ezek csak ilyen illúziók, mert körülöttünk vannak, de csak akkor jelent valamit, hogyha én arra odafigyelek, ami nekem abban a pillanatban megragad abból a dologból. Ezért például már, amikor mondjuk egy média kezdi ugye túlzásba véve súlykolni a dolgot, akkor persze minden ember, akkor már nagyon egyértelmű, hogy itt valami nincs rendben. De ez egész picikenként kezdődik, akár így az ember életében is. Aha, tehát ezért hívzad át a fotókat. Igen, mert hogy akkor ad egy olyan jelent nekem, ami nekem most éppen vidám, vicces, teszek hozzá valamit, mert értelmetlennek látom akkor már azt a
történetet. És a kiállított naplóban, ott erre miért van szükség valakinek, aki egyébként az egész munkásságával kijelent, vagy kérdez, de mindenképpen valamit csinál, közöl. Miért kell neked verbálisan is közölni? Azért, mert én szeleteket próbálok megmutatni saját magamból, hogyha mondjuk valaki olvassa, egyébként egy ilyen teoretikusság jellemző rám, így kijelentek dolgokat, próbálom azt megmagyarázni, megboncolgatni, és akkor lehet, hogy a végén már valami költői dolog lesz, vagy éppen valami teljesen ciki banális, amit úgy átlag, vagy nem tudom, tehát tudom is, hogy kicsit olyan furcsa, hogy lehet, hogy azáltal, hogy én ezeket a történeteket leírom, én szeretnék így olyan dolgokat is kihozni az emberekből, vagy megmutatni, akár magukkal, vagy velem kapcsolatban. Például én nagyon sok mindent elrontottam az életemben, nagyon-nagyon sokat hibáztam, én úgy gondolom. És hogy ezeket így leírtam abba a naplóba is, hogy esetleg, és hogy én abból hogyan tanulgattam, vagy nem, hát ha az érdekes tud lenni, hát ha hogy én kezelem, vagy én látom a dolgot, ez valakinek érdekes. Jó, de ez magas labda, mert akkor most kénytelen vagyok arra rákérdezni, hogy mégis mi az, amire azt gondolod, hogy hibáztál? Sok mindenben hibáztam, mint ilyen... Hát bajba keveredtem sokszor. Tehát én elég zűrös életet is éltem, hogy mondjam. De hát, hogy én úgy próbálgattam a dolgokat. És nem kellett volna mindent feltétlenül kipróbálni. Nem akarok konkrét lenni, mert akkor el lehet olvasni naplót. Jó, de nézzünk nagy dolgokat, tehát, mert azt, hogy az ember néha kipróbál olyat, amit nem kéne kipróbálni, elfogadom. De a nagy dolgok azért csak stimmelnek, nem? Tehát te festő akartál lenni, sőt, hát jártál is egy évig, azt hiszem, Szombathelyen, ugye? Igen, tanácsszakra, és utána kerültél történelemre. Ráadásul, tehát teljesen gáz. Az teljesen más, igen. Aztán pedig Budapestre kerültél, és akkor innentől olyan egyértelmű, nem? Hogy festő akartál lenni, festő lettél például. Hát tehát, hogy azért ugye a nagy dolgok rendben vannak, van a család, meg úgy, tök érdekes, van egy idézet, ezt te mondtad egy interjúban, hogy elég kaotikus a belsőm, évekig hol itt voltam, hol ott, de nem találtam meg az egyensúlyt. Így most könnyebb. Tehát ez nekem arra utal, hogy most megvan valamilyen egyensúly, és hát amit persze, kerestél. egy rövid időre, aztán újra szétesik. Tehát, hogy valahogy mindig utána próbálok járni a dolgoknak, hogy valami szétesik, aztán gyorsan megpróbálom összepakolni. Valahogy, igen, eddig az egyensúlyt kerestem, mint ahogy így a hídnak a két pillére van, és valahogy csak úgy tudok középre állni, hogyha mind a két oldalon már voltam, vagy mind a két oldalt megismertem. De hát az a baj, hogy pont én arra törekednék, hogy egyensúly legyen. Igen, én nagyon szeretném. És, de szakmailag, családilag, meg mindenhogy? Az a baj, hogy ez nem úgy van, hogy szakmailag. Ugye az emberfejlődésben, vagy a szellemi fejlődésben nyilván, ha mondjuk, most nem Szepes Máriát vagy Hamvas Bélát akarom idehozni, de egy nagyon fontos állomás, és talán a legmagasabb dolog, amikor a saját karrierünkben ki tudunk teljesedni úgy, hogy boldogságot és örömet, és nem tudom, megelégedést okozunk ezzel a környezetünknek. Tehát egy ilyen szakmai, tehát saját magunk el tudunk így helyezkedni a világban. De a látszat ellenére nekem valahogy, én mindig a mai napig is így keresem, tehát hogy így próbálok egy igazolást kapni arra, hogy elfogadtatni önmagammal, hogy nekem ez a feladatom. Nagyon Mert egyébként furcsa. nem fogadod el, vagy miért kell elfogadtatnod önmagaddal? Mert egyébként, hát nem, egyébként igazándiból ugye nőként, anyaként élem az életem, és akár meg is elégedhetnék ezzel, de folyamatosan olyan kérdéseim vannak, amikre nem tudom, hogy tudnék választ kapni. Tehát olyasmi, mint hogyha hogyha így
nem tudom, hogy a feladat, hogy lehet, hogy ez a feladatom, tehát hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy ez a feladatom. De értem a kérdésedet, értem másodszor is, csak azt nem értem, hogy miért van az a válaszod, hogy lehet, hogy nem. Hát nem tudom, én ezt saját magamnak teszem föl. Azért, mert csak akkor tudom meg, hogy az a feladatom, hogyha a nemre is választ kapok, mert először mindig... Jó, de kaptál? Már párszor igen. Tehát, hogyha eleve csak én úgy gondolom, az én teóriám az, hogy nem az igenből jön a nem, hanem a nemből jön az igen. És ez egy ilyen őrület. Tehát, ha nemet tudod megcáfolni, az számít igennek. Igen. Jó, hát ez egy nagyon érdekes dolog. Egyébként gondolom, hogy téged mondjuk el tudnak bizonytalanítani mondjuk olyan visszhangok, mondok egy példát, nem akarok a levegőbe beszélni, amikor a bugyikból csináltál függönyt. Igen. Az például azért volt egy nagyon izgalmas dolog, mert utána az interneten hihetetlen sokan beszéltek erről, én például megnéztem hozzászólásokat, és a fele azt mondta, hogy imádja, amit csinálsz, amúgy is imádja, meg eddig is követte. A másik fele meg azt mondta, hogy persze már minden művészet, bugyikat összevarunk, az is művészet, tehát hogy milyen ez mitől lenne művészet. Teljesen érdekes vita alakult ki, és így reagálgattak egymásra az emberek, de azzal azt hiszem, hogy valóban, hát van, akinél kiverted a biztosítékot például. Ez egy teljesen érdekes jelenség volt. Te ezt nem követted, vagy nem? Nem, ezt a részét, hogy hát miért ne? Tehát, hogy én nem akarok semmiféle megbotránkoztatni, vagy nem tudom. Tehát ezt nem is értem, hogyha ez így alakult, akkor így alakult. Az egy momentum volt, az egy ilyen kinyilatkoztatás, vagy hogy mondjam. Tehát, hogy azt teljesen, amikor megcsináltam azt a bugyit, oda beleképzeltem az embereket, és az egy kész mű volt. Persze aztán egy ilyen interjúban pont kérdezték tőlem, hogy jó, hát hogy valami banálisnak fogalmazták, vagy nagyon furcsának, hogy akár azt is lehetne gondolni, hogy a művészetet érinti ez a bugyi, de akkor művészet, hogyha én magamnak meg tudom indokolni. Tehát, hogy nem, inkább nem az a kérdés, hogy az-e vagy nem. De egyébként ez egy jó kérdés, amit kérdeztél, hogy két oldala van, hogy én azt is beszeretném bizonyítani, hogy nagyon-nagyon sok minden ide tartozik. És alapvetően a szakma, ugye az első kör, akiktől a vízhangot ugye egy alkotó megkapja. És sokan szeretnek, sokan nem, akikről én tudok, és a vízhang is ugye változó, de nem határozhatja meg az életet az, vagy a munkáidat az, hogy most ez mennyire elfogadott, vagy most a bugyik az. Tehát, hogy ennyire igazándiból lehet, hogy ez is egy probléma, vagyis ez egy jó dolog, jó kérdés, hogy az ember ugye az élete során ezt az önbizalmat mikor nyeri el, amikor ő már ebből a szempontból védett. Sokkal nagyobb problémák ezen belül, a munkámon belül, ugye kell iszonyú sokat gondolkodni, és a saját munkámat, ahogy végzem. Tehát, hogyha még mindig azzal kell foglalkozni, hogy most ez szakmailag, vagy nem tudom én mi, hát természetesen, hogy van olyan, hogy ez szakmailag vitatható, vagy nem, de ez mind inkább akkor szokott előfordulni, nagyon érdekes, hogyha a személyiségben, vagy az emberben önmagában kilengés van. De benned akkor volt? Mindig van, mindenkiben, szerintem igen. Tehát amikor nem vagy koncentrált annyira, akkor ez felvetődhet. De azt tudod, hogy például tehát az összevart bugyikat mindenki valahogy megpróbálta értelmezni, és akkor a feministák feminista módon értelmezték. Például téged ez zavar, hogy valaki megpróbál valami olyasmit rágatni, amit lehet, hogy te eredetileg nem is képzeltél bele? Nem, ez a jó az egészben. Szerintem a művészet erről szól. Nem arról szól, hogy egy valaki, és sokszor történik az, hogy valaki kitál valamit, és hosszú évtizedeken át ugyanaz van mondva, és föl se vetődik valami ellenpont.
De egyébként ez akkor szokott el, ilyen korszak dolgoknál inkább előfordul, de egy darab műnél ennek nagyon örülök például, hogy valami hatása lett, tehát elgondolkodtató, és akár a legegyszerűbb a tömegszinten is, akár fontos tud lenni. De vissza nem hat rád? Mert hogyha valaki azt mondja, hogy ez egy feminista alkotás, nyilván feminista, aki alkotta, és innentől kezdve már nem arról szól a történet, hogy amit csináltál, az milyen, hanem arról, hogy te milyen vagy, és hogy te feminista vagy-e például. Nem, most ezt értem, hogy nem. Persze. Csak hogy van egy ilyen utóhatása is, hogy rád vetül az, amit mondjuk gondolnak arról, amit csináltál. Nem, hát én egyetértek a feminizmussal is, tök oké, tehát én teljesen, tehát de meg most inkább akkor odahúzok, ha már, de nem vagyok feminista, hiszen a nő vagyok, hát mit csinál, nem gondolkodhatok úgy, mint egy férfi, tehát hogyha beszűrődik a nőiség, az anyaság, a nem tudom én mi, az nem direkt, hanem az ilyen, az ember az, ami nem tudok abból kilépni. De mondjuk a vágódeszkák is egyébként ebbe az irányba mennek, hogy vágódeszkákat díszíteni, hiszen a vágódeszka az otthon mindennapi kellék a szeleteléshez. Tehát mondjuk az is ebbe az irányba mutat, hogy beszűrődik a gondolkodás. De férfiak is vágnak, de mivel én egy nő vagyok, ezért én így gondolom. Nyilván az alkotás, tehát a sok vágódeszka inkább ilyen globális, nagyon próbáltam ilyen globális művészet szemléletre reflektálni egyébként, a saját művészet szemléletemet átadni. Nagyon sok ilyesmi van, hogy menekülő művész. Tehát, hogy ami a művészettel való viszonyom is, de sok, ami a nőiséggel való viszonyom. Na de várj, mi volt a szervezőelv? Tehát, hogy vannak deszkák, vágódeszkák, igen. És akkor azokra teszek, mert egyébként nagyon sokféle, tehát van, amin súlyzóban, van, amin újságcikkek vannak, nagyon sok, van, amin labirintus van, ilyen tévéműsorokból például. Igen. Tehát, hogy a szervezőelv mi? Hát először egy ilyen identitáskeresés, tehát főként az a szervezőelv. Annál a súlyzósnál főleg ott a nő és a férfi szerep volt, és azok ilyen női súlyzók. Női súlyzókkal, ahogy értelmezem az újságpapírok, tehát hogy például a bedobott, ez is női dolog, hogy amiket bedobnak, általában idős nénik vagy nők nézegetik a szórólapokat, hogy hol olcsóbb ez a kenyér vagy hús. És akkor ezt ráragasztod a vállra. És akkor ez eleve egy ilyen furcsa dolog, és próbáltam egyrészt akkor pont egyszerűen nem is volt pénzem vászonra, és akkor azt használtam szó szerint. Amúgy is olcsóbb a vágódeszka, mint a vászon. Van, meg egyébként igen, és egyszerűen belemerültem abba, amit itt így körülöttem találtam, bugyit, zoknit, mert azokra ugyanúgy lehet dolgokat rakni, gondolatokat, nem feltétlenül kell olajvászonra, nyilván tartósabb, és nyilván de mint ready-made-eket abszolút lehetett használni ezeket a dolgokat. Ez nagyon jó, de egyébként az is ide tartozik talán ehhez a témakörhöz, hogy ugye hogy sokáig a festményeid, ha jól tudom, az aljába volt egy ilyen nyomat tulajdonképpen, vagy festetted, ezt nem tudom, és ez attól függően, hogy hányan voltatok éppen a családban, annyi figura szerepelt rajta, tehát férj, feleség, egy gyerek, két gyerek, és utána pedig egy kör, ugye? Ezt jól, tehát ez a fejlődési ív, vagy nem tudom, a kör az nyilván azt jelenti, hogy egy egészben vagyunk, nem? Tehát, hogy most már ez egy teljes kör. És akkor nem kellett tovább azt odaírni, igen, lehet. Tehát, hogy nagyon hangsúlyos azért ez nálad, akárhogy hogy is. Ez hogy ennyire nem tudatos, igen. Nem tudatos ennyire? Ennyire nem, úgy látszik. Tehát inkább mindig csak egy pillanat, hogy most ennyien vagyunk? Igen. Nem, igazándiból arra az egész korszakra, amikor azokat írogattam, ott az volt a jellemző, hogy ugye kicsik voltak a gyerekek, ilyen hormon, és ott is azt gondoltam, hogy miért ne festhetnék én akár füveket? Miért ha füvet festek, és És festettél is füvet? És festettem is füvet, és akkor ott úgy látszik, jeleztem, igen, hogy egyedül vagyok, még terhesen, egy gyerekkel, két gyerekkel, mert ugye alulról néztem mindent. Akkor az volt az életem, hogy örökké a játszótéren voltam, és a fűben.
És azt láttam, az vett körül. És valóban... Ezért festettél ilyen alulnézetből Igen, füvet, igen. meg aztán festettél fát és bogyókat. Igen. És akkor a politika, az aktuális politika tényleg a kortárs viszonyokkal, nem tudom mi, a reflektálás, meg a nem tudom, társadalom, meg semmi nem volt fontos. Az volt fontos, hogy a fű. És ezt próbáltam különböző módokon, akár ilyen banálissá is tenni egyébként, tehát a megfogalmazással nem akartam én pont az ellenkezőjét akartam elérni, hogy esztétizáljak, vagy akár mélyebb gondolatokat ébresszek, hanem egyébként ott volt akkor is, hogy ahogy így most mondom, vagy beszélek erről, a tömeg, tehát ott is az a sok, a halmozás, az mindig szerepet játszott. És akkor valahogy az a tömegtől el tudtam ugyanúgy burkolva, el tudtam vonulni, mert a gyerekekkel voltam. És így most meg a tépésekkel vonulok el a tömegből. Ez érdekes, mert valahol egyszer azt mondtad, hogy azért DJ-ztél egyébként, hogy egy kicsit elvonulj a festészettől. Igen. Tehát néha kell kikapcsolni belőle? Erre jó mondjuk egyébként egy vágódeszka is adott esetben, hogy kicsit más csinálni és nem festeni. Ez a kataton, tehát ez a kataton dolog, az amikor a labirintusokat is csinálom, ez egy ilyen furcsa, tehát a szellemnek, vagy egy ilyen meditációs állapot, az az állapot, amikor így kikattantom magam, és akkor a labirintus csinálom, vagy a rajzokat. Egy ilyen kataton állapot, amiben így kipihenem magam. És aztán, de igazándiból nem, a DJ-zés az is egy ilyen menekülés volt talán. Nem de ott akartam mielőtt? Valamit tudomásul venni. Igen? Igen, az életedben valamit, most már vagy a nem festészetben? DJ-znék, néha így szórakozásban, de nem, most már nem. Nem, inkább a képzőművészettől. De miért Nem akartál tudom. elmenekülni a képzőművészettől? Nem tudom. Nagyon elmélyültem benne akkoriban. És ebből akartál kilépni, hogy nehogy totál belesülj egy? Igen. Nem tudtam akkoriban. Ez egy ilyen változás, és ahogy öregszem, pont amitől menekültem, most abban oldódok fel. Most az okoz megnyugvást. De hát ez egy keresés. Mikor volt, amikor menekültél? Útkeresés. Hát a főiskola után pár évvel. Hát akkor egy kicsit ki kellett ebből lépni. Egyébként jó DJ voltál, vagy is szerettek? Hát, de akkor is így elszálltam ilyen techno, meg tehát hogy az a baj volt velem, hogy nem tudtam így igazándiból, az egy ilyen nagyon szép kiszolgáló dolog. És ahhoz, hogy olyan, hogy így nagyon ott is ezekre a más szintekre, vagy nem tudom, olyan más utakra kerüljél, vagy hogy igazándiból az a kifejezésmód vagy közlés létrejöjjön, ami mondjuk egy művészet, a képzőművészetben, ahhoz egy ugyanannyi idő kellett volna, egy egész életút, és akkor jöttem rá, hogy szórakozásból ezt lehet, de nem az én dolgom, vagy... Tehát, hogy annyit nem jelentett neked mégsem, mint a képzőművészet, hiába az hát nem előmenekülve tudott annyit jelenteni, nem. De maga a zene meg igen, nem? Hát az igen. Tehát a mai napig? Az igen. Meg hát a férjed is DJ, nem? Igen. Úgyhogy azért csak megmaradt a családban ez a vonal. Igen. De hány évig DJ-ztél egyébként? Hát 5-6. Ez nem is olyan hosszú időszak, ugye? Hát nem. DJ szempontból nem, mert ugye az első években tanulja az ember egyáltalán az alapokat, hogy kell használnia. És akkor egyik pillanatra a másikra fordítottál hátat Hát neki? amikor egy gyerekeknél, amikor szültem. Tehát eleve nem is lehet egy nő, na itt most ez tényleg nem a handicap meg minden, de sok minden összeadó. Tehát így tudnék erről beszélni, hogy azért tényleg nem vagyok feminista, de sok minden nehézsége van annak, hogy mondjuk valaki nő és anyuka, vagy nem tudom. Tehát ezt nem tudom megcsinálni, hogy éjszakánként, meg hétvégeken éjszakázak, és utána reggel 6-kor ugyanúgy folytassam a napot. Ez teljesen világos. Ez egy ilyen praktikus dolog, vagy ilyen Viszont ami meg nagyon fontos, és itt azért a gyerekek is szerepet kapnak, hogy van egy olyan blogod, vagy nem is tudom, hát fényképek vannak rajta, ahol gyerekek munkái vannak fönn, vagy ilyen, nem tudom, hogy direkt fotózásra csinálják a gyerekek ezeket az elrendezéseket, vagy hogy egyszerűen csak kint hagyja a játékait, és te meg látsz benne valamit, és lefotózod, de minden esetre a gyerekek kreativitásáról szól legalábbis ez a honlap. Igen. Ez a te gyerekeid kapcsán indult el, hogy ők csináltak dolgokat otthon, ami neked nagyon tetszett, és azonnal rögzíteni akartad? Igen, és elgondolkodtam azon, hogy én
végülis hogy lettem művész. Ugye, hogy nem tudom igazándiból, mert mindig valamit csináltam. De visszakerestem, az utolsó, ami megmaradt rajz tőlem, az egy sima iskolai rajz, hogy bal oldalról, jobb oldalról valami kis kocsika. És arról semmi elképzelésem nem volt, hogy előtte mi történt. És ugye nem úgy volt az embernek gyereke, meg nem tudom. Ugye azt látjuk, hogy különböző szakkörökben, meg nem tudom, képzések folynak, ilyen műhely, olyan műhely, és akkor ott mindig történik valami komplex dolog, amit egy felnőtt komplexnek talál a gyerek kezéből. Mert ugye tanítjuk a gyereket, igen, hogy kerek, nem tudom, formailag, minden, és akkor elkezdtem figyelni, hogy ők vajon hogyan látják ezeket a dolgokat, hogyan próbálják komplexíteni sehogy, mert egy gyerek nem törekszik, ő csak kifejez valamit azzal, hogy rakosgat, hogy a körülötte lévő tárgyakat használja. Tehát, hogy ezeket, amiket oda raktam a blogra, egy ilyen ártatlan pakolások, mindegyik, tehát elég sok gyerek csinál, és akkor elkezdtem figyelni a többi gyereket, és minden gyerek ezt csinálja, csak a szülő észre se veszi, hogy mondjuk milyen szép konstrukcióban van elhelyezve a pohár, vagy a szülő mobiltelefonja, vagy táskája, hanem jaj, ezért nem tudom, pakoljuk már izékként. De nem érez azzal a veszélyel, hogyha tényleg, hogy a véletlenbe látsz bele művészetbe? Nem, mert ilyenkor először azt gondoltam, persze nyilván belebeszélek, meg nem tudom, de megkérdeztem tőlük, hogy most ezek a kockák miért úgy vannak, és akkor vagy mit öntögetsz abból a vödörből. És elmondta át-tól Z-ig, de fél órán keresztül, hogy ő azzal mit gondolt, hogy a királynői várból a nem tudom én mi, és akkor az egész egy szék. Tehát én nem láttam abban először, nem később se, hát egy furcsa, ugye? És akkor, hogy ébred föl a dolog, hogy igazándiból minden azáltal válik, hogy neked milyen hatása van rád, vagy akár majd később már a nagy felnőtteknél egy kortárs szakértő, miket vesz észre, ugye? És minél inkább elvont egy dolog, annál inkább több gondolatot ébreszt. És hát ezek már olyan szinten elvont dolgok voltak, hogy érdemes volt összerakni és helyezgetni. És még a mai napig is történik ez, és minden, akiket én nézek, gyerekeket, csak már sokszor lusta vagyok dokumentálni, hogy annak ellenére, hogy ugye vannak óvodai feladatok, iskolai feladatok, sőt már elég korán vannak műhelyek, ahol úgynevezett vizuális képzésben részesülnek a gyerekek, ez akkor is megmarad függetlenül. És aztán majd, hogy ez hogy kapcsolódik, ez egy jó kérdés, vagy mikor történik, amikor erről leválnak. Neked mekkorák most a gyerekeid? Hát most óvodás, iskolás korúak. És ő rajtuk látod ezt, hogy gyerekkoruk óta dokumentálod, vagy figyeled, hogy mit csinálnak, hogy fejlődnek benne, amiatt, mert bátorítást kapnak mondjuk tőled? Hát igazándiból az érzékük fejlődik, ez érdekes, hogy elfogadják azt, hogy nem csak az a szép és jó, ami a megadott anyagokból történik, ami a bevésődött papír, ceruza, és kaptam erről visszajelzést is, hogy hát az én gyerekem már nem tudom, mit tud csinálni, hogy ezt nem tudom, mit találtam ki, mert hogy az ő gyereke már nem tudom, én senki gyerekével nem tényleg, tehát hogy én ez csak egy ilyen megfigyelés, nyilván tehát hogy ahogy fejlődnek a gyerekek, nagyon sok szép dolgot tudnak csinálni. Itt nem az volt itt a kérdés, hanem hogy képesek arra, hogy elvonatkoztassanak mondjuk. Tehát, hogy menthetetlen művészet felé haladnak a tieid szerintem. Nem tudom, ez most nem csak az enyém, hanem tehát, hogy mondjuk tehát, hogy fontosnak tarthatják azt, hogyha ők két asztalt, vagy bármit összehelyeznek, vagy otthon, vagy kint a fűben, akkor azt szabadon elfogadom, hogy Na, én hallottam egy Emlőfről egyébként, hogy kortárs művészeti, nem tudom, versenyen
valaki benevezte a 4 éves lányának az alkotását, és ő nyert. Tehát mondjuk ez egy nagyon érdekes dolog. Hát akár. Én el tudom képzelni. De ez arról is egyébként. jutott eszembe egyébként, hogy van az esztétika, ugye ez a címe a magazinnak, annak a brit magazinnak, Igen. amelynek a címlapján te szerepeltél, hogy ott kiválogattak 50 műalkotást, modern művészeti műalkotást, és te nem csak, hogy benne voltál, hanem te lettél a címlap, vagyis a te egyik Igen. munkád lett a címlap például. Igen. Ez neked jelent valamit, ami most úgy értem, hogy például a határon túli sikereket? Hát persze, feltétlenül. Tehát érzed az érdeklődést onnan? Igen, én azt gondolom, hogy igen. Keresnek? Igen. Bár én azt gondolom, hogy minden ország azért a saját művészeivel foglalkozik leginkább, de ez nekem azért furcsa, mert én mindig azt hallottam, hogy teljesen felesleges próbálkozni külföldre, vagy bizonyos utakon, csatornákon keresztül lehet, mert egyébként nem nagyon foglalkoznak magyar művészekkel, ami részben igaz, de én próbálom nem bebizonyítani, csak hogy akár miért is ne. Tehát azért én a klasszikus művészetben azért így, vagy hogy mondjam, vagy munkákban azért hiszek, vagy a formákban, attól függetlenül nagyon változik a világ, és most már sokkal többet felkészültebbnek kell lenni, sokkal többet várnak egy művésztől, akár mint régebben. De ezt te magad is érzékeled? Érzek valamit, de nem tudom, hogy konkrétan mi ez, mert mi van, hogyha nem? Tehát, hogy mi van, hogyha nem mégsem. De mondjuk az, hogy angolul vezeted a mi honlapokat, az már erre utal, hogy... Nem, hanem az egyszerűen jött egy ilyen, hogy letöröltem a magyar részeket. Ja, véletlenül, vagy direkt? Nem, hanem direkt, mert olyan rondán nézett ki egyszerűen, csak hogy ilyen oszlopok, nem tudtam elhelyezni. És arra gondoltam, hogy nem csak a magyarok nézik, akkor a magyarok meg úgyis tudnak angolul. Tehát vagy legalább, aztán lehet, hogy totál rosszul volt, persze, hogy rosszul gondoltam azóta, most már majd lehet, hogy visszarakom. Na csak egy dolgot mondjál, hogy mondjuk azóta, mióta ez történt veled, azóta drágábbak a képeid? Hát gyakorlati haszon. Nem tudom, hogy mennyi. Tehát igazán nem figyelem, hogy mennyibe kerül a képem. Nem figyeltem előtte, meg utána. Passz. Igen. Na nem baj, azért én azt kívánom, hogy jó drágák legyenek a képeid, ha te nem is figyeled, de köszönöm szépen, hogy eljöttél és beszélgettünk. Köszönöm. Önöknek pedig a figyelmet köszönjük, én legközelebb is várom önöket viszontlátásra.